Sziasztok! Baráti körömbe tettek fel néhányan arról kérdést, hogy hogyan kell a Call of Duty 4-be CFG-ket tenni. Ugyebár itt van a Call of Duty 4-nek a mappájában, hova telepítetted, egy Players mappa, Profils, neved és config. Na és ugye ezt kell felülírni, de néha szokott lenni Windows 7-en ilyen, nem tudom micsoda, hogy feltelepíted a játékot, megcsinálod a Players, ezért profilodat, meg mindenféle szart, aztán nem hoz létre Players mappát. Na erre ezt úgy egyik nap keresgéltem itt dolgokat, és arra jutottam, hogy ugye %up, ugye %update ugyebár megnyitod ezt, nyomsz rögtön egy backspace-t, itt a lokál, ott egy virtual store nevű mappa, és itt van a program files x86, és itt találod meg a dolgokat. Hát Windows XP-n is kb. Ugyanez a helyzet. Nekem például azért van itt Players mappám, mert töltöttem le Game Boostert, és az alapból létrehoz egy ilyen Players mappát. Szóval értek. És ugyebár itt meg is lehet találni a dolgokat. Itt vagyok. És itt a config, meg minden. Na. Köszi, hogy megnéztétek a videót, sziasztok! Ha van valami kérdés, akkor tegyétek fel csak nyugodtan. Sziasztok!